ameddig az életedben gyűlölsz valamit, vagy valakit, vagy bármit. Amíg gyűlölet van benned, addig az életed gyűlöletre méltó lesz. Ez sajnos így van. És ameddig elutasító vagy az életedben, addig mindig elutasítani valókat kell megéljél. És ezt nem akarjuk. Egyáltalán nem akarjuk. És mindez a probléma csak a gondolkodásunkból jön, ahogyan gondolkodunk magunkról, ahogyan gondolkodunk másokról, és ahogyan gondolkodunk a világról. És mind a három helyen, vagy egy-két helyen, kinél mennyi, de hiányosság van. Illetve rossz hitünk van, rossz gondolkodásunk van, rossz hiedelmünk van. Magunkkal szemben a legnagyobb problémánk az, hogy mi magunkat ugye nem csak kényeztetjük, nem csak elnézünk magunknak mindent, sokkal többet, mint másoknak, hanem a probléma az, hogy mi magunkat sajnáljuk. Sajnáljuk és panaszkodunk. Tehát a gondolkodásunkban mi azt nézzük, ami nem jó. Illetve nem merünk szembenézni helyzetekkel, dolgokkal, kellemetlenséggel, sértettség, félelem, vagy bánat, vagy bármi legyen az, vagy balsors, vagy akármi, hanem mi azt ki akarjuk kerülni. És mindenképpen ki akarva kerülni azt, akkor azt elutasítjuk, ellökjük magunktól, és úgy érezzük, hogy ha azt kipanaszoljuk, akkor abból kevesebb lesz. És ez a megosztott öröm, dupla öröm, megosztott bánat, fele bánat alapon, mi aztán panaszkodunk. De nem tudjuk megosztani a panaszkodni valónkat, mert a kutyának se kell. És a másik ma alig várja, hogy egy szünetet tartsál, hogy belefogjon, hogy ő visszapanaszolja, az övé az sokkal nagyobb, mint a tiéd. Úgyhogy emiatt ez így nem jól jön ki. Az egy más dolog, hogy valamiért szomorú vagy, mert történik valami olyan, aminek nem örül az ember, de az egy átmeneti kellene legyen. Viszont az önsajnálkozással az ember mélyebbre megy a problémákba. Hozzá kötődik, felnagyítja a bajokat, és azt addig mondja, ameddig azok mind mélyebb és mélyebb valóságok lesznek. Úgyhogy ez nekünk egy nagy problémánk. Mikor mondjuk, hogy ez nem igazság, ami velem történik, miért pont velem kell történjen, és így tovább, olyankor mindig sajnáljuk magunkat. Ez pedig nem lesz jó, és nem is visz jó dologra, mert a kellemetlenségen egyszer el kell fogadni ahhoz, hogy megváltoztass. És ha elfogadtad, akkor azon át kell menni. Tetszik, nem tetszik, ez van. És ha átmentél rajta bátran, és megengeded magadba az érzést, teljesüljön ki, és utána át tudod változtatni, ki tudsz menni belőle,
Minél inkább kerülöd, minél inkább panaszkodsz, minél inkább sajnálod magad, annál hosszabbra tolod ki ezt a fázist, amiben szenvedned kell. Ezért ez a dolog nem lesz jó, és a megosztott öröm, hogy dupla öröm, én azt sem hiszem nagyon. Már csak azért nem, mert önzőek vagyunk. Sajnos, hogy mindjárt önzőek vagyunk, és akikkel az örömünket megosztjuk, lehet, hogy nem tudnak úgy örülni, mint mi, hanem féltékenyek lesznek, vagy irigyek. Ahogy mi szoktunk másokra féltékenyek lenni. És sajnáljuk, hogy miért nem velünk történik az a jó, amikor hallunk valami jót. És akkor mi kapunk egy energiát, ami nem az örömet szolgálja. Tudjátok, ez a dolog a féltékenységgel, meg az irigységgel, ez egy komoly dolog. És ezt tudományosan is szociológus kutatók bebizonyították, hogy a Facebookon lévő ismerőseidből, mikor egy párat irigyelsz, vagy féltékeny vagy rájuk, mert nekik jól megy, vagy legalábbis azt állítják, hogy jól megy. Ugye azt nem tudhatod, hogy mi van mögötte. De tény az, hogy neked depressziót okoz, hogyha irigykedsz. Vagy azt a dolgot magadnak kívánnád el, és őt pedig ez miatt ugye lekezeled. Ugyanakkor megvan az a problémánk, ami miatt nem tudunk mi boldogok lenni, és elveszítjük a belső erőnket, hogy mi másokról rosszul gondolkodunk. Mi úgy képzeljük, hogy mások az érzéseikkel, irántunk való érzéseikkel, vagy hozzáállásukkal, vagy véleményükkel irányítanak minket. És ezért mi nem vagyunk jól. Mi gyakorlatilag emiatt az erőnket odaadjuk másnak. És ahogy másnak adtuk az erőnket, akkor képtelenek vagyunk tenni ellene valamit. Amikor kijelented, hogy az az ember, mondjuk anyósom, az őrületbe kerget engem, akkor te feladtad. Neked semmi erőd nem maradt. És ő oda is fog kergetni, ez garantált, mert te akarod azt. Mindig a mi döntésünk az, ami ezt megteszi. Vagy a főnököm teljesen kinyír, és akkor ki is fog nyírni. Még az olyan egyszerű dolog is, amikor azt mondod, jaj, ma későig kell dolgozzak. Olyankor elengedted az erődet, és kész. Az, hogy te későig kell dolgozzál valamikor a te döntésed volt. És te választottad azt a dolgot. Ha nem dolgoznál későig, biztos, hogy nem lenne világvége, de a te akaratodból történt az. Viszont ahogy ezt kimondod, elvesz az erőd. És az erőddel együtt elvesz mindig a boldogságot. Mert nincs meg tovább a harmóniád. El van menve. Úgyhogy nekünk mindig az a probléma, hogy mi másokhoz hasonlítjuk magunkat. És a másikat vagy magunk fölé helyezzük, vagy alacsonyabbra helyezzük. Ezáltal vagy mi akarjuk befolyásolni őt az érzéseinkkel, véleményünkkel, és megnevelni, vagy pedig azt érezzük, hogy ő fog minket megnevelni. De ez mind a két hozzáállás csak belőlünk jön. Az összehasonlítással. Mi vagy fölötte érezzük magunkat, vagy a másik embert látjuk, és akkor olyan szeretnénk lenni, mint ő. Vagy azt birtokolni, ami ő. De elvesz az egyéniséget. Ha azt odaadtad az erődet. És te egy más ember vagy. És a te saját életed az a tiéd, és senki másé. Tulajdonképpen egyetlen egy ember van, akihez hasonlíthatod magad, a tegnapi éned, vagy a tavalyi éned.
ahhoz hasonlíthatod magad, és nézheted, hogy mit tudtál változni, vagy mennyivel vagy most jobb helyzetben. A harmadik típusú problémánk, amit mondtam, hogy a világgal szemben mi nem jól gondolkodunk. Mi úgy érezzük, a kezdve gyermekkorunktól, hogy azzal, hogy mi itt vagyunk és élünk, a világ nekünk valamivel tartozik. És hogy a világtól mi valamit meg kell kapjunk. És úgy gondoljuk, hogy ha mi keményen jól dolgozunk, és jól teljesítünk, akkor nekünk kijár a siker. És ha nem jön a siker, haragszunk. Csalódottak vagyunk. De ez nincs sehol előírva. És a siker csak úgy elvárni, hogy az ölünkbe pottyanjon a kozmoszból, az biztos, hogy csalódással jár. Mi valahogy elhitetjük magunkkal, és azt szeretnénk magunknak bizonyítani, legalábbis azt látjuk örökké, hogy az élet igazságos. Legalábbis az kéne legyen. Azt szerint igazságos, ahogy mi a világot látjuk. De ez nem így van. Mert az élet igazságossága nem látszik az egyszerű életnek a tükrében. És az közel sem úgy van. És azért, mert te egy rossz helyzetben erős vagy és jó vagy, nem biztos, hogy jutalmat kapsz. És azt el kell fogadni, hogy az élet nem olyan. Az élet olyan, gyakorlatilag, a te életed, amilyennek te magad berendezed, vagy te amilyenné teszed. De ahhoz, hogy magadnak olyanná tedd, először kell hinned, hogy azt olyanná tudod tenni. Tehát tulajdonképpen minden a mi döntésünkből jön, és a mi gondolkodásunkból jön. Hogyan gondolkodunk, hogyan állunk hozzá a dolgokhoz, az szerint működik a mi világunk. És az elvárásaink, azt tudjuk, hogy mindig a csalódáshoz visznek. Tehát nekünk a problémánk az, hogy azáltal, hogy mi ítélkezünk, mert nem a mi képzeletünknek megfelelően folynak a dolgok, az elvárásainknak megfelelően, és mi mindig azt nézzük, ami nincs, vagy ami kéne legyen, vagy ami igazságos kellene legyen, vagy ami helyes kellene legyen. És emiatt, ugye, magunkat belevisszük egy olyanba, ahol csalódottak vagyunk. De így az életen átfutunk. Az élet az nagyon rövid. Az ember azt hiszi, hogy az élet hosszú. Minél fiatalabb, annál inkább azt hiszi, hogy hosszú az élet. De a magyarországi állati átlag életkort nézve, ugye az elég rövid Magyarországon, 76 év, vegyesen a nő meg a férfi. Az azt jelenti, hogy te pontosan 3956 hetet élsz. Csak ennyi hét van. És ha meggondolod, most szombat van. És most volt szombat. Egy hét. Nincs. Most volt december, szilveszter. Annak már 5 hete. Nincs. Ez elmúlt. 10 éves korodra leértél belőle 520 hetet. Már csak 3400 marad. 20 éves korodban 2900 heted marad csak. És ez hihetetlen rövid. És amíg te a problémákat lesed, és futsz az idő után, hogy többet tegyél meg, mint amit meg lehet tenni egy nap, sohasem fogsz tudni többet megtenni. És nem mersz úgy nekifogni az életnek,
hogy én ma boldog akarok lenni, és annyit tenni meg, amennyi megy. Mi mindig túlhajtjuk magunkat, mert ilyen ma a világ. Ezzel nekünk nincsen életérzékünk. Nincs olyan, hogy életélmény. Van neked olyan életélményed? Lélegzek, vagyok, élek. Valamikor ez így bejön? Nem. Jaj, eltelt a hét. Megint ezt se csináltam meg, azt se csináltam meg. Nem csináltam meg, pedig már 3 éve akarom. Sokszor 30 éve. És így gyakorlatilag mi az időt magunk előtt elsöpörjük. Mi át akarunk futni az időn, ahelyett, hogy megállnánk, hogy az idő átmenjen rajtunk, és oldja meg a dolgainkat. És én máma akarok nektek egy olyan dolgot mondani, amellyel ezt az életélményt tudod élni. És ezzel az életélménnyel az idődet kinyújtod. És a napod hosszabb lesz, mert fogsz benne lenni. Gyermekkorban azért olyan hosszú a nap, alig várod elteljén, mert már még mindig 2 nap van karácsonyig. És olyan hosszú a nap. Miért? Mert boldogan azt csinálsz, amit te akarsz, ami neked örömet okoz. Most meg többet akarsz csinálni, mint a 24 óra. Ja, ezt pedig még azt is kiszámoltam nektek, hogy hány ezer órát alszunk el. Tehát a hét az nem olyan sok. Mert egy hétből már 50 órát elalszunk. Úgy átlagban, van aki többet, van aki kevesebbet. De így mi gyakorlatilag nem vesszük észre a legnagyobb kincset, amivel rendelkezünk. Közben pedig rohanunk, de boldogok akarunk lenni. De hogy legyünk boldogok? Amikor mi olyanok vagyunk egész nap, mint az űzött vad. Megint. Vagy a kütyű, hol a telefon. Hányszor nyomod meg egy nap a telefonodat? Annélkül, hogy okod legyen rá. Ez már egy pszichózis. És valójában teljesen az elménket úgy elrendezzük információval, hogy nem jut ahhoz, hogy öntudattal rendelkezzen. Mi a tudatunkat adjuk oda semmiért, mert több belőlünk nem lesz, mint amennyi van. Ez egyszer biztos. És boldogok akarunk lenni. Én is, te is, ő is, mindenki. Nincs köztünk olyan ember, aki nem akar boldog lenni. És ez a fő hajtó erő bennünk, hogy legyünk boldogok. És ezt az egyet nem követjük. Majd holnap. Hát jövővel. Majd, ha úgy alakul, majd, ha az meg lesz, vagy az meg lesz. Soha se lesz meg. Ezt akarom mondani. Soha nem lesz meg. Hamarabb meg lesz a koporsód, mint a dolgok bejöjjenek. Valahogy nem megy össze a kettő. Tehát, ha én boldog akarok lenni, akkor nekem itt most, ebben a helyben, itt a színpadon, ahol vagyok, kell boldog legyek. Hát mikor legyek? Mikor vége az előadásnak? Amikor majd lefeküdtem, vagy hónap reggel fölkeltem? Nem. Itt most helyben. És van egy energiánk, amellyel ezt élhetnénk.
És ez az egyik legmagasabb energia, nem az egyik, hanem a legmagasabb. És én most nem a szeretetre gondolok. Az egy külön téma. Én most a hálára gondolok. A hála egy energia, amely téged a jelenben tart. De mi is ez a hála? Gyakorlatilag, hogy jön egy emberbe létre a hála? Ugye azt mondanád, hogy aki boldog ember, az hálás. Hát az emberek nem boldogok, tehát nem is hálások. És ha megnézel egy embert, akinek mindene megvan, és valójában minden dolog adott lenne ahhoz, hogy ő boldog legyen. Tökéletesen boldog. Nem az. Mert úgy érzi, hogy valami más kéne. Vagy úgy érzi, hogy abból, ami adott neki, sokkal több kéne. Az ember elégedetlensége határtalan. Olyan, mint a Jóisten. Nincs határa. Az ember mindig elégedetlen. Tehát a hála valami más kell legyen, nem a boldogság hozza a hálát. De ugyanakkor vannak emberek, akik boldogok, pedig nincsen jó sorsuk. És mégis látod, hogy ragyognak a boldogságtól. Miért? Mert hálásak. Hát akkor mi a hála? A hála egy élethozzáállás. Egy élethozzáállás, ami a gondolkodásnak a megváltoztatásával jön létre. Ha az ember tudatosan teszi, és pedig azzal, hogy nem azt nézem, hogy mi nincs, hanem azzalnak örülök, ami van. Tehát a hála nem más, mint a pillanat, az egész élet pillanat csomagjának az örömteli elfogadása. Úgy, ahogy van. Benne mindennel. Spontán hálát, hogy megértsd, tulajdonképpen, hogy mi ez az erő, ezt szavakkal nem lehet elmondani. Erre minden nyelvben van szó, hogy hála, hogy köszönet, hogy akármi, de ez egy más dolog. Ha te kapsz egy olyan dolgot, ami egy borzasztó nagy érték, de egy hatalmas nagy érték, amiért te nem fizettél semmit, te nem dolgoztál érte semmit, úgy is érzed, hogy meg sem érdemelted, de megkaptad. Ajándékba. Tehát egy borzasztó értékes dolgot kaptál ajándékba, és csak így meglepődsz, és elakad a lélegzeted, elakad a szavad, és nem tudsz megszólalni. Mert az egy olyan érzés, ahol a könnyed kezd folyni, és kezd sírni. Az örömtől, a boldogságtól, a hálától. És ez az állapotban minden problémája megszűnik egy embernek. Amikor egy ember hálás, akkor nincsen semmi negatív az ő életében abban a pillanatban. Mi az a legnagyobb érték, amivel rendelkezel? Amiért nem tettél semmit, nem fizettél semmit, hanem ajándékba kaptál az életed. Te élsz. És ezért nem csak egyszer lehetsz hálás, mert minden pillanatban megtörténik. Mármint az, hogy élsz. Az előbb mondtam, hogy itt kell boldog legyek. Az akkor volt. De most itt megint boldog lehetek, mert én élek. És ezért a pillanatért, ha én hálás vagyok, azért a pillanatért, hogy én átélem az életemet, minden megváltozik.
Van olyan, hogy az ember valamiért hálás. De van olyan, hogy megtanul egy ember hálásan élni. És én ez, amit az elején mondtam, meg akarok mutatni, hogy a gondolkodásod teljesen meg lehet változtatni. Az elmét teljesen át lehet alakítani arra, hogy ő reggeltől estig ne a negativizmuson utazzon, és a negatív vonatra szálljon föl, és estig azt lássa, hogy kiben mi a hiba, miért nem tökéletes ez, miért nem tökéletes az, és mindenbe belekössön. Hanem meg lehet tanítani az elmét arra, hogy mindenben lássa a jót, és örüljön annak a jónak, és tudomásul vegye a létét, az életét. Vagyis tudatosan él, elvégez minden dolgát, de mindent boldogan, fáradtság nélkül, örömtelien, mert hálás. Tudományos szinten a hála az idegpályák, az agy területeknek bizonyos helyének az aktiválását hozza létre. Ha egy ember átéli a hálát, akkor azok a zónák a frontális lebbenyben, meg minden, ahol a negatív érzéseket kezeljük, azok megváltoznak. Az ember intuitív módon a gondolkodását átalakítja a hála kapcsán, és minden problémáját átrendez, hogy ne legyenek az útjával. Ez tudományosan nézve így működik. És ugye az érdekes az, hogy mi az agyunkban van egy olyan, hogy neuroplaszticitás, amely azt jelenti, hogy bármilyen új dolgot az agyba be tudsz vinni, és ismétlésekkel abból egy új szokást alakítasz ki. És ez a lényege. Mindenki azt mondja, hogy a szokása megvan, ő azt nem tudja változtatni, nem is akarja. Mindjárt tudjuk, hogy milyen nehéz megváltozni. Mindjárt tudjuk, hogy a szokásainkat föladni, az egy szenvedés. Ezért mindig ellökjük a dolgot. És majd. Na, a hálával nem kell ezen dolgozzál. A hála megoldja. Te csak a hálakörököt kell ismételd a fejedbe. És amikor ismételted egy napot, következő nap sokkal könnyebb és mélyebb. És pontosan ez, hogy az agy tanul és tanítja magát. Ezen keresztül meg tudod tenni azt, hogy az egész gondolkodás sémádat és az agynak a spontán negativitását nem fogod uralni, és nem kell kényszerítsd őt megváltozásra, hanem magától átalakul. Ezzel, amit mi hálának nevezünk, ezzel az érzéssel. Ezért gyakorlatilag ez egy csodálatos dolog, hogyha az ember ebbe belefog, és az ember ezt elkezdi gyakorolni. Ugye a hálás ember sohasem depressziós, még csak nem is szomorú. Egy hálás ember nem tud lehangolt lenni. Egy hálás ember nem tud irigy lenni. Egy hálás ember nem tud féltékeny lenni. Egy hálás ember nem ítélkezik, sehol rosszat nem lát. Mert neki a szíve tele van. Szeretettel, fénnyel, örömmel, és boldog. És a hála az, ami a boldogságot teremti, nem a boldogság teremti a hálát. Tehát nekünk, hogyha elkezdünk úgy élni, hogy mi hálásan tudjunk élni, akkor egy új idegrendszerrel rendelkezünk. És megszűnnek mindenféle problémáink.
Mi nem nagyon figyelünk arra, hogy hálásak legyünk. Illetve miért legyünk hálásak. Én reggel fölkelek, kinyitom a szememet, az normális. Még egy nap az életemből. Felgyújtom a villanyt, fürdőbe megyek, végzem a dolgomat, hát ez mind magától érthetődik, normális. De ha te hálásan élsz, akkor felnyitod a szemed, és azt mondod, wow, van nekem itt 2 redőny a lyukon, a fejemben, és ha a redőnyt kinyitom, egy színes világ van előttem. És az a színes világ annyi örömet ad. Egyik ilyen színű, másik olyan színű. És amiket látok, az mind öröm. És az egy csodálatos érzés. És ha ezt az érzést kezded követni, akkor kezd el értékelni dolgokat. Felgyújtod a villanyt, mondod, fény lett. Millió ember, sok millió ember van a Földön, aki életében ezt nem fogja megtapasztalni. Fürdőszobában megengeded a vízcsapot, jön a meleg víz, a hideg víz. Millió ember van, sok millió, aki ebben az egész életében egyszer ilyen élményhez nem jut. Megiszod a pohár tiszta vizet, millió ember van, aki ehhez az élményhez nem jut. És mi ezeket a dolgokat nem értékeljük. Mi teljesen normálisnak tartjuk, hogy a nap süt, napnak van melege és fénye, és az úgy oké. Nem is nézünk föl az égre. Mi mindig lefele nézünk. És minél lejjebb nézel, annál többet mész hátrafelé. Fölnézel az égre, jó idő van, vagy rossz idő van, ahol legyintettél egyet? Nem. Az égen van egy festmény. A felhők, amit neked ma mutatnak, az még a világtörténelemben nem volt úgy, ahogy neked most megmutatja. Nem is lesz soha. Az a pillanat a tied. És ezeket a dolgokat lélegzel. Azt mondják, hogy a Teremtő belénk lélegezte az életet. Hát mi minden perc alatt 16-szor belélegezzük az életet. És ebben a légzésben benne van az öröm. Ha megtalálod benne a hálát. Ezeket a dolgokat egyáltalán nem veszük figyelembe. De ha mi ezeket a dolgokat nem veszük figyelembe, mi csak arra várunk, hogy valamikor a társadalom, a társaink, az emberek, a kormány, a világ, az akármi hozza a boldogságot, és leteszi a házunk elé, vagy az ölünkbe teszi. Hát felejtsd el. Soha, soha nem leszel boldog. De megszülettél a boldogsággal, és az benned van. Neked a hálával ki kell nyittanod az ajtót. És a hála a kulcs. A hála a mesterkulcs a boldogsághoz. És ha azt kezded használni, meg fogsz döbbenni. Olyan csodálatos dolog, mikor nézed, a kezem elvégzi ezt a mozgást. A testem elvégzi azt, amazt. Az ember egy csoda lény. Ilyen lény nincs több. Aki a saját testével megváltoztatja a világot. És ebben benne van az összes képességem. És ezt nem értékeljük, hanem átfutunk rajta, sőt, mikor valami fáj, szidjuk. Ez a hülye térdem miatt nem tudtam ma jól futni, vagy ez, meg amaz, és a testünket nem hálával kezeljük, hanem szidással. És magunkkal szemben nem szeretetet és hálát érzünk, hanem szidjuk magunkat, ha épp nem sajnáljuk magunkat. És ez így nem lesz jó.
Legalábbis az eredmények azt mutatják, hogy ez abszolút nem jó. És nézd meg, itt van ez a dolog, ami abszolút ingyenes. Senkit nem kell megkérdezni érte. Senki nem tilthat le tőle téged. Ez a tied. A te egyedüli hozzáállásod. Hogy leülsz és a hálát kezded a fejedbe körbe, a hálakört végigvinni. És az mindegy, hogy miért teszed. Hogy milyen okot találsz te arra, hogy hálás légy. Az teljesen mindegy. Minden pillanatnak megvan az ok, miért hálás légy. Ha más nem, az, hogy életben vagy. Ez a pillanat, hogy itt ülsz, és nézel engem, ahogy itt beszélek arról, hogy légy hálás. Ez a pillanat, te nem tettél érte semmit, hogy az neked legyen. Ezt ajándékba kaptad. Hány ember van, aki ezt a pillanatot nem élte meg? Múlt héten meghalt. 5 éve meghalt. Nincs itt. Te itt vagy. Éled. Nem befolyásoltad, és azt sem tudod befolyásolni, hogy holnap a pillanat a tied lesz. És ezért az ajándékért hálát kell érezni. És ha hálát érzel ezért az ajándékért, azt a boldogság pillanatok alatt követi. Pillanatok alatt, mert a kettő össze van kapcsolva. Tulajdonképpen semmi sem olyan rossz, mint ahogy kinéz. Mert a pillanat elmúlik, és jön a következő pillanat. És az sem olyan rossz, hogy nem kapsz jutalmat. Mert jön a következő pillanat. És ha egy lehetőség kimaradt, ott a következő lehetőség. És ez az életnek a csodálatos gazdagsága, ami fölött mi elsiklunk, hogy mi az élet pillanatait nem akarjuk átélni. Hanem hagyjuk magunkat, hogy a félelem által az elménk korbácsoljon és hajtson. És az elménk az, aki űzött vadat csinál belőlünk. Mert csak az fontos, amit ő tart jónak. És abban a pillanatban. És neked minden pillanatban megvan a lehetőséged, hogy te az élet élményeddel, a hála átéléssel nemet mondj az értelemből jövő félelmeknek. Ehhez megvan nem csak a jogod, hanem a képességed is. És ezáltal, ha megteszed, akkor te boldog tudsz lenni. Na most, ami a legérdekesebb, ugye, ha te valamiért hálás vagy. Hálás vagy azért, ami van. És aki vagy. És nem azt nézed, hogy mi nem vagy ki nem vagy, és mit nem birtokolsz. Hanem azt nézed, ami vagy. Vagyis a cselekedeteid, az egész gondolkodás élményed, az elégedettségből jön, nem a hiányérzetből. És ez egy hatalmas nagy különbség. És ennek tudod, mi lesz a varázsa? Hogy meggazdagodsz belsőleg és külsőleg. Hogy mindent az univerzum oda fog neked adni. Mindent. Isten tálcán ki fog szolgálni téged, ha megtanulsz hálásan élni. Vagyis az életedet a pillanatok folyamatába a hálán keresztül összekötni. Igen, meg kell találd azt a módszert magadnak, amivel hálás tudsz lenni. Kinek mi működik? De az egyik legkönnyebb dolog valóban az, hogyha az életedért vagy hálás. Mert az élet
az a legnagyobb értéked, amit a te munkád nélkül kaptál meg, és kapsz meg minden nap, újra és újra és újra. Hogyha hálásan tudsz élni, akkor mindent másképp nézel. Ott van ez a sok ember, akivel találkozol. Az a pillanat, ha te hálásan éled át, amikor egy emberre ránézel, akkor meglátod az arc mögött azt az életfolyamatot, amely számodra titkos, de amely megrajzolt ezt az arcot, és magadat fogod felismerni benne, és boldog leszel. És az emberek közti különbség egy élvezet lesz, nem egy ítélni való dolog lesz. És azzal egy teljesen más világot tudsz létrehozni. Nem egyenlőséget, hanem egyenlő tiszteletet egymás között. És ezzel az egyenlő tisztelettel egymás iránt és egymás között mi leépítjük és felrobbantjuk azt a hatalmi piramist, amiből a társadalmunk áll. Minden társadalom egy hatalmi piramis. Vannak fönt, és van lent. Lent van a tömeg, és mindenki mászik fölfele. És mindenki szeretne a csúcsra jutni, és lép a másiknak a fejére, meg gyúródik, és ahogy megy fölfele, fizet érte. És mit fizet érte? A belső értékeit hagyja ott azért, hogy följebb kapaszkodjon. És ez a hatalmi piramis tulajdonképpen az, amitől a társadalomban szenvednek az emberek. És minél lejjebb vagy, annál nagyobb a nyomás rád. Mondtam, hogy az élet nem igazságos. És akkor mik szoktak történni a világban? Amikor aztán nagy lesz lent a nyomás, akkor alulról megindul a tömeg, és fejreállítja a hatalmi piramist, és azt úgy hívják, hogy forradalom. És akkor megvan, és akkor mindenki boldog, mert a nagy tömeg felül van. Ez így szokott lenni. Erről a legnagyobb példa a francia forradalom. A testvériség, egyenlőség, szabadság jelképével megdöntöttük a királyt és az egész hatalmi piramist. És ezek a forradalmak aztán úgy végződnek, hogy akkor fenn a tömeg, és akkor a tömegnek a képviselői behelyezkednek, és kezdik újraépíteni a piramist. És megépítik azt, ami ellen harcoltak. Csak most már ők vannak felül. És akkor megint csak lecsúszunk, és látjuk, hogy ugyanaz van, mint ami volt. És így a forradalom tulajdonképpen nem tudja megváltoztatni az életünket. A forradalom nem tudja megváltoztatni az embert. Mert akár hányszor állítja a piramist fejtetőre, a piramis mindig újjá szerveződik. Mert az emberi gondolkodás és az emberi természet nem ismer más, csak piramist. Mert az emberi természet nem más, csak önzés és egoizmus. És mi mindjárt abban élünk. És nekünk a forradalmat forradalmasítani kell. Mi nem élhettünk a klasszikus forradalommal, mert nem vezet sehová. Nekünk egy más forradalom kell. Egy belső forradalom kell. Nekünk az embernek az egoizmusát kell
átalakítani. És a forradalom eszköze a hála. A hálás ember nem mászik a létrán. A hálás ember nem adja oda a belső értékeit külső koncokért, és nem tipor senkit agyon, hanem mindenkit tisztel. A hálás ember tud csak megváltoztatni tartósan társadalmat, közösséget, családot vagy bármit. Csak a hálán keresztül lehet az emberi egoizmust megszelidíteni és feloldani. Semmi mással nem lehet. A többinél mind élve marad az önzés. A szeretetben is, és minden egyéb jó isteni tulajdonságban, kivéve a hálát. A hála egy olyan belső érzés, amikor át fogod élni, ha kezded gyakorolni, akkor megérted, hé, itt másról van szó. És az itt másról van szó, megváltoztatja a világodat, a környezetedet, ahol élsz, a családodat, a munkahelyedet, a mindent megváltoztat, ahol te élsz, egy hálásan élő ember. És hogyha mi ezt elkezdjük, akkor mi gyakorlatilag egy csendes, békés, spirituális forradalmat csinálunk. A spirituális forradalom a hatalmi piramist fejreállítja az egyénen belül, és nem a társadalomban. És ha az egyén nem változik meg, akkor a piramis mindig újjá alakul. Hiába háborgunk mi azokra, akik felül vannak, vagy akik nekünk rosszat tesznek. Mert ha mi volnánk a helyükbe, valószínűleg nem menne másképp a dolog. Van olyan ember, aki ezt be is vallja. A családomban is van ilyen. Hát ha én volnék, én is úgy csinálnám. Hát ennyi. Persze, hogy gondoskodunk a rokonokról, a haverekről, meg így tovább. A hatalom az egy durva dolog. És egy hálás embernek nem kell hatalom, mert neki megvan. Neki megvan mindene, ami kell. És hogyha hálás, akkor még többje van, mint ami kell. És az érdekes az, hogy a hálától megkapott dolgok által a hálát csak növekszik. Viszont, hogyha a külső dolgokba szerzel meg dolgot, az egód növekszik. És ez hatalmas nagy különbség. Tehát nekünk kell találjunk egy módszert arra, hogy ezt hogy valósítsuk meg. Mert a probléma ott van, mint mindennel. Meghallgatsz egy ilyen előadást, aztán hazamész, aztán hónap reggel eszedbe jut, jaj, tényleg kinyitom az isteni redőnyöcskéimet, belenézek a színes világba, boldog vagyok, mert élek. Aztán délután megjelenik az anyósod, közben találkoztál a főnököddel, és akkor jövő héten eszedbe jut, valami háláról volt szó, nem? És akkor megint eltelik egy hét, abból a 2950-ből, de legtöbbünknek ugye, ha már középkorban vagy, akkor már csak 1200 van, vagy meg tudom mennyi van. De ilyen kifutó modellek, mint én, az már az ujjain számolhatja az idejét, de elfelejted. És akkor ismét elfelejted. Tehát nekünk kell találni egy eszközt. Nekünk kell találni egy módszert ahhoz, hogy ezt a hálát megtanuljuk, mert nem olyan egyszerű nem panaszkodni, nem olyan egyszerű nem irigykedni, nem olyan egyszerű nem féltékeny lenni. És ezt hiába határozod el, az elmét félre fog vezetni. Az becsap téged mindig.
Újra, meg újra, meg újra. Tehát az én ötletem ehhez az, hogy az embereknek össze kellene állni, és összejárni olyanoknak, akik ezt megértik, akik így gondolkodnak, akik szeretnék ezt megtanulni, és összejárnak ilyen hálacsoportokba, klubokba, és oda eljársz, akkor a szabályok szerint viselkedsz. Ott nem szabad panaszkodni, nem szabad negatív dolgokról beszélni, nem szabad másokról pletykálni, és így tovább, és így tovább. És akkor ezek a szabályok szerint lefolyik a találkozás. És ha ezt minden héten megteszed, és a háláról olvasol, a háláról beszélsz, és a háláról énekelsz, vagy bármi, akkor neked a heti ismétléssel már egy héten 5-ször fog eszedbe jutni. Aztán minden nap eszedbe fog jutni. Aztán az értelmed kezd emlékeztetni téged, hé, most hálás kell légy, itt most ne borulj ki, mert azt kell nézd, ami jó, nem ami rossz. És ugyanaz az elme, aki most téged a rosszra visz, és belevisz a negatív gondolkodásba, ugyanaz az elme fog téged vinni a pozitívbe. És ez ebbe a csodálatos. Itt nem kell eldobni semmit. Ugye a gondolkodásunkat sok mindennel át akarjuk alakítani. Ott van a meditáció. Leülsz, csend van. De itt csendet csinálj. Hú, megint jár a pofájad bent. És akkor hiába mondod neki már, légy csendbe, hagyd már békén. Ő csak mondja magáét. És amikor teljesen kiürült, akkor mind az özönvíz elönt, és addig volt neked 50 gondolatod, lesz 500. Tehát ez egy nehéz folyamat, és egy hosszú folyamat. Ott van az autogénes tréning. Leülsz, üléseket csinálsz, tanulod, hogy nem, ez milyen energiákkal él. Ott van a jóga, ott van a hosszú távfutás. Ezek mind a gondolatokat alakítják át. Mind azt, hogy hogyan él, hogyan gondolkod, hogyan lássál. De a hála az üt és vág. És ott nem kell sokat kerülgetned a dolgot, és nem kell sokat várnod. Annak a hatása azonnali. Azonnali. És ha megcsinálsz egy-két hála gyakorlatot, ha csak neki fogsz, és 7 percen keresztül a szívedbe befele mosolyogsz, és csak mondod, hogy hála, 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 megváltozik minden. És rájössz, hogy hú, így is lehet. Így is lehet gondolkodni és élni. És az a nyugtalan elme, amely örökké zavar téged, egyből a barátoddá válik. És a partneredé a csendben. Tehát el kell járjál hálaklubokba. Szoktál oda járni? Nem. Miért nem? Mert nincs. Na jó. De miért nincs? Tulajdonképpen bárki csinálhat hálaklubot, ha ismersz 2, 3, 4 olyan embert, mint te vagy, akkor összeülsz, és hála gyakorlatot tartasz. Én ma kaptam egy levelet valakitől, aki leírja, hogy most már elég volt ebből a negatív gondolkodásból, elég volt a problémákból, a minden bajból, de nekik nincs idejük eljárni hálaklubba, úgyhogy a férjével otthon ketten megalapították a hálaklubot. Le a kalappal, amit gyakorolsz, és amit behozol, azzal állsz. Úgyhogy te is megteheted. Valamelyiknek a lakás körülményei megengedik, hogy összegyűjjél, hanem bejössz egy cukrászdába, vagy egy kibérelt osztályterembe, vagy bárhova, mert lehet ilyen helyeket találni, vannak olyan
kultúrotthonok, ahol az embereknek engedik, hogy összegyűjjenek, ha valami pozitívat akarnak a társadalomba. Ennél pozitívabb pedig nincs. Tehát a hálaklubodot megalapíthatod. Minden esetre én segítek társakat találni. Nekem emberektől körülbelül 18-20 ezer e-mail címem van. Olyan emberek, akik a hírleveleimet kapják, akik hallják az előadásokat, akik meghallgatják ezt az előadást is. És ha írsz nekem, hogy te melyik helyiségben laksz, és ott közel ki van olyan, mint te, és megengeded, ráírok, megengedem, hogy megoszd az e-mail címemet, akkor én nektek küldök e-mailt, és találkozhattok, és bárhol összejöhettek. És 2 ember már meg tudja csinálni. Én már felállítottam nagyjából a hálacsoport szabályait. És ha azt valóban elkezded, és a hála könyvvel, meg a hála szárnyai, meg ezekkel a könyvekkel veszed, és azokból olvasol, és azokat kezded megérteni, és elmész, és mindenki, akik találkoztok, egy 3-5 percet beszél arról, hogy mi volt neki érdekes, és mi volt a héten, mert följegyzed magadnak, amiért hálás tudtam lenni. És milyen élményem volt a hálával. És ha ezt egymással az emberek kezdik megosztani, nézd meg, hogy mi nő ki ebből. Ez egy fantasztikus dolog. Tudjátok, az egoizmusnak a legnagyobb problémája az, hogy az ego kell lebontsa. Tehát az önzésedet nem fogja elvenni a Jóisten, mert ő adta. Szabad akarat, illetve te csináltad magad, de neki adta a szabad akaratod. A szabad akaratod megvan, hogy te az önzésedet megváltoztasd, de azt te kell megváltoztasd. És pontosan te, aki tudod, hogy neked fontos a te érdeked. Tehát ezért nem lehet soha társadalmi szinten, nem lehet sok központilag az emberiséget megváltoztatni. Soha nem lehet központilag egy békés társadalmat létrehozni, csak egyénileg. Mert az egoizmus az egyénben lakik, oda van berögzülve, és kész. És csak ott éred utol. Hiába hozol létre egy kommunizmust. Egyenlők vagyunk. Fogd be a pofádat. Nem fog működni. Láttuk, hogy nem működik. Semmiféle rendszer nem működik. Egy sem, hidd el nekem. Még olyan rendszert nem találtak ki, ami működjön. Mindenkivel olyan könnyű elhitetni, hogy te vagy a legkiválasztottabb. A te családod, a te nemzeted, a te őseid, azok, akik valakik. És mindenkiben az egoizmusán és az egóján keresztül fölépíthetsz akármilyen rendszereket. És mindenfélét a társadalomba. És mindeniknek egy célja van, hogy a piramis ne omoljon meg. És hiába omlik meg az a piramis. Úgyis ugyanaz marad. És ez a szomorú. És ezért ez egy hosszas folyamat. De ezt a folyamatot valójában csak az egyének tudják megcsinálni. Senki más. És ha te egyén magadat oda teszed, és kipróbálod, és próbáld ki, 3 hónapig járj el minden héten, és nézd meg, hogy mi lesz az eredménye, és az eredmény olyan lesz, hogy te már annélkül nem akarsz élni. Hidd el nekem. Mert az a beteljesülés, és az a kitágulás, amit át tudsz élni, semmivel el nem érheted. Az igazi énedhez kezd el hozzá betalálni, illetve vele találkozni, amit nem lehet elképzelni, hogy milyen örömmel jár. Amikor a hála érzés megjelenik benned, pontosan a múltkor az egyik ilyen esti zoomos beszélgetésen egy fiatal ember, egy egyszerű fiatal ember, aki sofőr, járja
az országokat mindenhol vezet, és elmondta, hogy amikor ő a hálát elkezdte és átélte, ő azóta tudja, hogy a világot meg lehet változtatni. Ezzel az egy dologgal. És amilyen csodásan beszélt erről, én voltam meglepődve. Mintha akkor nem is hallottam volna addig a háláról. Tehát ez valójában egy olyan dolog, annyi minden jót tudunk. Az elménkkel már annyi mindent megtudtunk. Ilyen energiák, olyan energiák, ez a szeretet, az a szeretet, mindenféle dolgot, meg varázskövek, meg rossz nyavaják, meg mindenfélével. De változtunk valamit? Nem. És nem is fogunk. Ha mi nem állunk oda, gyakorolni a hálát. Egyel sem tudsz változni. Mert ugye a szeretet azt jelenti, hogy tudunk valamit, hogy érzünk valamit. Az odaadás azt jelenti, hogy teszünk valamit. Az önátadás azt jelenti, hogy adunk valamit. De a hála azt jelenti, hogy valamivé válunk. Tehát mi megváltozunk. És könnyen, és annélkül, hogy valami problémák legyen. És nem is kell mondjuk, hogy változni akarunk. Mi csak kezdjük a hálát követni, gyakorolni. És tudomásul venni azt, hogy minden pillanat egy ajándék. És azért én hálás vagyok. Ezen az egyen keresztül mindenfélét megváltozik. Minden. Milyen jó nekem. Én annyi csodálatos arcot látok, ti meg csak engem láttok. Úgyhogy az én nagyon hálás vagyok, hogy látlak titeket, és ennyi sok színest, ti meg csak ezt a szürkét itt. Szóval én szeretnék hallani tőletek kérdést ezzel kapcsolatban, felvetést, gondolatot, mert nekem az a véleményem, hogy ez az életünkben egy új fázis. És ezt nem csak én találtam ki, hanem mondjuk nekem álmomba jött. Én ezt megálmodtam egy éjszaka. És amikor álmodtam, olyan csodás volt, hogy arra fölébredtem. Fény lett a fejembe, és fölébredtem. És akkor föl kellett írjam, hogy nehogy aludjak, elfelejtsem. Másnap találtam egy előadást egy szerzetestől, aki a háláról beszélt. Ez a szerzetes 96 éves, és csodás állapotban van. Azt hiszem, a lelke nem akar elmenni, mert az olyan döfin érzi magát, mert ez csak hálás egész nap. És valójában olyan jól is néz ki, jó mozog, semmi probléma nem látszik rajta, és
csodálatos, ahogy beszél a háláról. És akkor nekem ugye megvolt az álmom, és kaptam is az inspirációt még tőle is, és én azt mondtam, hogy valamit kell változtatni. Az, hogy meghallgatnak az emberek egy-egy előadást tőlem, ugye én sok 100 előadást, vagy 1000-et, vagy mit tudom, vagy sok ezret, fogalmam sincs. Tartottam 90-es évek elejétől kezdve. Sok országban, mindenhol. Egy-egy embert inspirál, meghallgatja, megold, neki fog az inspirációból, az ösztönzésből, és akkor megváltoztat az életébe egy-két dolgot, és kevesebb problémája lesz, és az olyan csodás. Jaj, Gunagria, hát ez csodás, amit te csinálsz, hát csodás a fenét, te csináltad. De kész. Aztán megint ír, jaj, hát 2 évig elfelejtettelek, mert olyan jó dolgom volt, semmi problémám nem volt, de most megint bajba vagyok. Nem gondolsz, hogy ez vagy az? Ez nem megoldás. Ez szép és jó is van. Ez egy inspiráció, egy ösztönzés arra, hogy te magad kell megold a problémáidat, és valahogy. De ez, amit ma mondtam, és amit ma elkezdünk, és egyébként Debrecenben van hálaklub, apropó, úgyhogy a Miskolcon és Debrecenben vannak az első jelentkezők ilyenre. Mert én voltam itt, és akkor akik járnak a közös meditációkra, azok szinte mind jelentkeztek erre. És ez a dolog viszont nem ennyit tenne az ember életében. Ez a dolog valójában téged odavisz, ahol a boldogságod van. És nagyon könnyen visz oda. És ehhez nem kell más, csak hetente egyszer elmenj, naponta azt a könyvet elővedd, csak 2-szer belelapozzál, és utána hagyjad, hogy történjenek a dolgok. És a te saját fejed fog téged megváltoztatni. Az, aki mindig a rosszat neked sugallta, most a jót fogja sugallni. És ez nem egy üres ígéret, azt akarom mondani, hanem ez egy működő dolog. Én gondolom azért vannak itt olyanok, akik még nem hallottak tőlem előadást, de ha nem is hallottatok tőlem semmit, csak ezt az egyet, ez az egy elég. Ez az egy mindent megold. És nem is kell többet egyet sem meghallgass. Ha ebbe belefogsz. Úgyhogy én ezt a dolgot így látom. És ezért én nagyon-nagyon biztatok mindenkit, hogy nézze meg, mert van egy honlap, a honlapnak a címe hálaklub.hu, és a hálaklub.hu oldalon ott van az e-mail cím, ahova írnod kell, hogy milyen helységből vagy, és ott vannak a feltételek, elég sok minden rajta van, és még több lesz, úgyhogy azt légyen kedves, nézd meg, ha te komolyan gondolod, hogy boldog akarsz lenni, hogy gazdag akarsz lenni. Én most legelső sorban a belső gazdagságról beszélek, a beteljesültségérzésről, a megelégedésről, mert ami bent, az kint, az hozza neked kívül is azokat a dolgokat, amitől még hálásabb tudsz lenni. Tehát Isten végtelenül többet törődik a megelégedettségünkkel, mint a tökéletességünkkel. Úgyhogy ne hajtsd magad, hanem légy boldog. És ahhoz, hogy boldog légy, meg kell tanuld a hálát.
mert az adja a boldogságot. Én pedig arról beszéltem, hogy nem hány bankban van számlád, hanem mennyire vagy elégedett az életeddel, és mennyire vagy boldog az életeddel. Azt te szabod meg. Erre neked megvan minden lehetőséged, mert te ezzel a joggal születtél. Ahhoz, hogy te elégedett légy, és boldog légy. Harmóniába élj. Az, hogy neked mekkora vagyonod lesz, vagy gazdagságod, ha te beteljesült vagy, nem fog nagyon érdekelni. Neked mindig lesz annyi, amennyi kell. Sőt, mindig azon felül egy kicsivel lesz, mint ami kell. És amit én egy végben mondok, már vagy 30 éve, hogy ami bent, az kint. És neked a belső gazdagságodat automatikusan kell kövesse a külső gazdagság. Külső gazdagság alatt nem föltétlen kell a milliómot érteni, vagy milliárdot, mert teljesen értelmetlen, hogy te birtokoljál 100 milliárd eurót. Mert mire? Még 10 millió euró is sok egy embernek ahhoz, hogy éljen. Ezek a hipergazdagságok, amik ma a világon vannak, és hogy máma az egót királynak nevezzük, és hogy máma valaki jó focista, az meg kell kapjon havonta 10 milliót, és minden reklám az övé, és ráfolynak a 100 millió eurók, csak azért, mert ő a jó focista. Ez az egónak a világa. És amíg te az ego világban élsz, addig szeretnél oda jutni, ahol ezek vannak. Mert azt hiszed, hogy te értékesebb leszel, és több leszel, ha neked vastagabb a bankszámlád. De hogy mennyire boldog egy ember, és mindegy, hogy látja előtt a Nike, vagy bármelyik cucc 100 milliókkal évente, vagy nem, az az ő boldogságán nem tud változtatni semmit. Neki ugyanazok a problémái vannak meg, mint mindnyájunknak itt a teremben. Ez, meg az, meg a sértettség, meg a félelem, meg a minden, azok ugyanúgy működnek a milliómoson is, mint a szegény emberen. Különbség nincs. A különbség csak annyi, hogy azok értelmetlenül költik a pénzt, és rengeteg van, én személyesen is tudok olyat, akinek annyi pénze jön be havonta, hogy attól nincs nyugta. Minden hónapban ki kell cserélni a bútort, vagy menjünk új házat nézni, mert már itt meguntuk, hát már 3 éve benne lakunk. És így tovább, és így tovább. És az csak ad neki egy nyugtalanságot, és ugyanúgy megvan a gondja. Jaj, a gyermekem nem hívott fel, nem látogatott meg, ez meg az. Neki nincs meg a beteljesülés érzése. Neki nincs meg a megelégedése, hogy felneveltem a gyermekemet, hogy felnőtté, önállóvá váljon. Milyen boldog, hogy nincs szüksége. Boldog vagyok, hogy nincs szüksége rám. Ő nem tud így élni. A pénz nem tud ezen változtatni. Nézd meg, hány nagy sztár ment el a kábítószermérgezésbe, az öngyilkosságba, meg akármibe. Az, hogy neked milyen sorsod legyen, azt a lelked megírta és meghatározta. De azon belül, hogy te boldog leszel, elégedett, vagy gazdag és boldogtalan, azt te fogod eldönteni. Nekem biztos nem kellene a 100 millió. Mondjuk én tudnám, mit csináljak vele, annélkül, hogy megváltozzon egy percem is a környezetemben, vagy az életemben. Nekem abból egy vas nem kell. De ez lényegtelen.
a lényeg, amiről beszélünk, nem én nem vagyok egy tréner, aki téged edz egy anyagi gazdagságra. És megmondom neked, hogy csináld, meg mi a lényeg, hogy neked több pénzed jöjjön, több ember kövessen, és így tovább. Én az vagyok, aki csak adok. És azért, mert csak adok, én belül kapok. És azért döfió vagyok. Nekem nem kell több. Nekem van egy csodálatos, hatalmas nagy nyugdíjam, a 40 évemből, amit dolgoztam Ausztriába, és én azon jól meg vagyok. Nekem minek kellene valami? Igaz, hogy én a heteket mondom, már így számolhatom, mert kifutó modell is vagyok, de ha az ember fiatal, azt hiszi, hogy attól, ha én nagyjá válok. De most a kérdés az, hogy a nagyság vagy a jóság tud téged boldogá tenni. És hogy neked mi kell? Kell egy megelégedés, vagy kell a vastag pénztárca? Én sok embert láttam, akit a pénz tönkretett. Az egy olyan erő, ami nem mindenkinek való. És ha tudatilag nincs ott valaki, abból csak gondja van. És nézd meg az embereket, a celebeket, akik egyebet nem, csak lesik az újságot, nem megint mit írnak rólam, hát ez szörnyű. Hát ilyen pletykákat, ilyen ezéket, hova bújjak el? Hiányzik az, nehogy az itt sok tömegével a felső rétegekbe pokol az életük, a belső életük. Kívül megjelenik, tip-top, jaj, milyen gyönyörű szaj, bravo, olyan szeretnék lenni, mint ő. Igen, csak ne belül. Én nem hiszem, hogy ott kell megindulni. Belül kell megindulni. És ha belül megtetted, és ha belül megvan a gazdagságod, a többit nem kell, te rendezd. Az rendeződik. És ez az érdekes, és ez a legérdekesebb benne, hogy azt már az erő teszi meg, a kozmikus, az univerzum, az isteni erő, a te lelked. A te lelked gondoskodik rólad. Neki csak egy könyörgése és kérése van, légy boldog. Semmi más. Az életben semmi más feladatod nincs, hogy boldog légy. És én nem hiszem, hogy ez 3 Ferrari múlik, hogy legyen egy piros és egy fehér és a ritka kiadású, még így tovább, ahhoz, hogy boldog légy. Nem, az belső kérdés. Persze, hogy van, én olvastam, vannak ilyen trénerek, akik a hála erejét tanítják, és ugye ma a hálavilágban mindenhol a háláról van szó. És a menedzsmentben meg mindenhol az embereket arra tanítják, légy hálás, és hálával bevonzod magadhoz az anyagi javakot. Hát az a hála nem az a hála, ami benned van. Ha te az életért vagy hálás, ha te azért vagy hálás, ami van, most, jelenleg, akkor neked a szükségleteid mindig ki lesznek elégítve. És ezt a legkönnyebben meg lehet próbálni a szegény embernek. És ott a legcsodálatosabban működik. Mert megszűnnek az anyagi gondjai. Aki gazdagabb ember, azok ugye nehezebben fognak neki valami spirituális dolognak. Tehát ez is ki van azért számolva a lelkektől. De én nem nagyon hiszem, hogy az az irány volna a lényeg. Legalábbis nem abba, amit én beszélgetek. Természetes, hogy a lélek kiválassza, hogy egy szegény családba születik, gazdag családba, király családba születik. Na nézd meg, ott is van elég zűr. Ha most az angol családot megnézed, hogy mi folyik, hát az katasztrófa. Pszichopata az egész banda.
Na, hát én oda se kívánnék biztos inkarnálódni a következőre. De hát az én gurum nem is olyan gonosz, hogy királynak szülessek. Úgyhogy, tudod, az elégedettség az nem függ attól, hogy a társadalmi létrán hol vagy, hogy kihez hasonlítom magam. Az elégedettség egy állapot, ami a belső öröm harmóniával jár. És az mindegy, hogy most hol vagy. De a kérdésed az jó volt. A válasz lehet nem volt olyan jó neked, de ez a hála, amiről én beszélek, és a valódi hála érzés, az tulajdonképpen nem más, mint egy állandó imádság. Érzésen keresztül, amivel a Teremtőnek válaszolsz arra, hogy te itt vagy a bolygón, a Földön. És itt élsz. Ez az a hála, amiről én beszélek. A menedzser hála az más. Azok egyebet követnek vele. De még nekik is működik. Mert a hála egy olyan energia, hogy valójában bevonzod az, ami nincs. És többet lesz, mint amit van. De ez szerintem csak egy melléktermék, mellékhatás, mint a gyógyszereknél. Csak a hálában minden mellékhatás pozitív, nem negatív. Tehát az gyakorlatilag, ugye a hála adja az örömet, a boldogságot, a megelégedést. És amellett ad egy csomó mindent. Egészséget. Egy csomó minden, dinamizmus. Ha hálás vagy azért, hogy tudod mozgatni a lábaidat, lesz kedved futni. És a tunyaságodat le tudod győzni. Meg így tovább, sok-sok minden. És a hálával mindezeket a dolgokat megkapod és megvalósítod. És a rengeteg rossz tulajdonságaiktól megszabadulsz csak úgy. Mert a hála az erő, amivel az isteni kegyelmet az ember magához vonzza. Isten magának tartotta meg a kegyelmet és a részvétet. Ugye az isteni kegyelem, azt tudjuk, hogy egy olyan erő, ami neked 5 perc alatt, vagy lehet 1 perc alatt megadja azt, amit egész életedben nem tudtál megszerezni, tudatilag, vagy külsőleg, vagy belsőleg is. Ez az isteni kegyelem. Ez valójában az Istennek a mindenható ereje. De Istennek adta a hálát. És ha a háláért dolgozik és megvalósítja magában a hálát, mert a hálát is ő adja. Mi gyakorlatilag ezt az egész dolgot azért tesszük, hogy mi készen álljunk arra, hogy tudjuk fogadni ezt az energiát, ami a hála. De az az ember, aki a hálát megfogta, mint én a múltkor reggel, bőgtem, mint egy gyermek. 10 percig nem tudtam abba hagyni a sírást. Attól az érzéstől. Amikor beléd jön az a hála, az egy isteni tulajdonság, amiben benne van minden pozitív tulajdonság, amit el tudsz képzelni. Tehát ezt Isten nekünk adta azért, hogy mágnesként használjuk arra, hogy az ő kegyelmét lehozzuk. Hát a kegyelme által én nagyon el tudom képzelni, hogy milliómos is lehetsz, anyagilag is. De az biztos, hogy akkor már tudatilag készen vagy arra, hogy az téged ne vigyen el rossz útra, vagy rossz irányba. De a hála legelső sorban az ego halála. És ezért jutsz isteni dolgokhoz. Mert ha megszűnik az ego, isteni válsz. És a hála az ego halála, és ahogy a hála dolgozik benned, az ego épül le. És téged már nem nagyon érdekel, hogy rólad mit gondolnak, vagy mit mondnak.
mert te döfió meg vagy a háláddal. És ez egy ilyen állapotot hoz létre, mert ez egy ilyen isteni erő,